Üdvözlöm a kedves nézőket! Mai játékunk belenézünk a Five Nights at Freddy's Security Branch-be. Ezt a laptopom. Kölcsön akkor, hogy Archivement meg ilyenek nem számítanak. Beállítások terén Full HD, 50%-os fényerő, Vészing be, és ez egy kicsit csaló menüpont. Ray Tracing, kibár az Nvidia Experience szerint szeretné, ha legyen. Annyibár közepes, magas, távol, alacsony minden, illetve közepes textúra és DLSS a teljesítmény. Na már most a játék híresen rossz az optimalizálásáról. Általánosnál a felirat be, a magyar felirat fent van, úgyhogy anglisként fut. Olyan extrák, mint most a lopakodásmentesség, meg ilyeneket nem figyeljük, meg az archívmenteket, mert ugyebár kölcsönakunk, úgyhogy ilyenkor nem gyűjtögetünk. Audioba alapon vannak. Fölvetjük 75-re. Nyilván a játék a jumpscare-éről híres. Azon kívül mutatok egy trükköt. Hogyha futtatás Windows gombbal beírjátok, hogy updata, százalék előtte, mögötte, ha nem tudnátok, hogy hol van maga az updata appátok. Ott átmentek a lokálba. Megkeresitek a NAV 9-et, a Saved-be, Config, Windows Nova Editor, ugye már egy Unreal Engine, van itt egy ilyen, hogy Game User Settings ini, őt szerkesztitek, én már lokkoltam azóta, ugye már itt a felbontás be lehet állítani meg a minőséget, ez így nekem tök jó. Amit be kell kapcsolni, mert nem kapcsolja be, hiába kapcsoltuk be a vészinket, ezt true-ra állítani, akkor a DRS-t szintén be lehet kapcsolni, a Dynamic Resolution-t true-ra. Ezáltal, ha valami laggolva akar betölteni, bocsánat, így ha lagolva akar betölteni, akkor először egy kisebb felbontású textúra tölt be, és arra tölt be a nagyobb, ezáltal kevésbé terheli a gépet. Úgy vettem észre, hogy a játék nagyon processzorigényes, ugyanis nekem is most így felhúzott proci mellett látható, hogy a gép jó szinte alszik, és ez játék alatt is így van kb. Ettől függetlenül a játék tartalmaz folyamatos töltés átmeneteket, ahol nincs töltőképernyő, ezáltal több lag jöhet be, duplán mondva a lagot, és ugyebár ezt a kettőt beállítod, és talán van még itt egy ilyen, hogy frame rate limiter, ezt ajánlott 60-ra lerakni, mert alapból 0-0, azaz hiába állítottunk be vészünket, cseszik rá a játék. Hogy ezt a kettő beállítást, 3-at ajánlott megcsinálni, és akkor elvégbe stabilabban fut. Én már kipróbáltam, most kíváncsi leszek azon a menekülő szakaszon az elején, van-e lagunk, lesz-e, mert ott mázdin volt, hogy át tudtam menni, mert lag közben a futás se figyeli. Ugyebár én kikapcsoltam, hogy a futás nyomva kell tartani, de ezt igény esetén be lehet kapcsolni, csak megnyomod, és akkor úgy van. Ugyebár a futásnál az a left shift, googolás a left control, az a bal. Hogy amondó vagyok, vágjunk is bele, intróstúl, mindenestül. Ladies and gentlemen, boys and girls, Fazbear Entertainment would like you to put your hands together for the one, the only, Freddy Fazbear.
Na hát itt is láthattuk a kis üzét. Intrót. Freddy valamiért letiltott. A lore szerint elviekben ilyenkor kapott a hálózat vírusfertőzést, úgyhogy de erről majd a későbbiekben, hogy eléggé játszható állapotban van a játék. Ugyebár sokaknál tudják a játékot, hogy csupa bug meg minden, ezért amúgy lódol, itt nem tudsz mit csinálni. Ha figyeltétek a írásait a Freddynek, már is előadás, meghibásodás, töltés ciklus nem fejeződött be. Will you shut up? Who said that? I did. Miben vagyunk? Itt már tudunk mozogni. Down where? I still do not see you. Okay, listen. Okay. You were sleeping, so I opened the stomach hatch and climbed inside. My stomach hatch. Külünapi tortáknak van hagyva a hely, és túlméretezett külünapi tortáknak és pinyátáknak. A pinyáta odaállt elég divatos, ugyebár ennek a... Na, nem tudom mondani, ki kell jönni Freddyből. A bottal szétverhető ajándékot tartalmazó, cukorkát tartalmazó cuccok, úgyhogy itthon annyira nem elterjedt, inkább Amerika. Na nézzük, most elviekben brutálag ilyenk lehetnek, ahogy kijövünk, mert így bár tört át a játék. There you are. Nem volt. Kennelt. Freddy meg a lézerszem. How odd. Your guest profile is unknown. Már tudunk mozogni. Who are you? Jarrabb is jövünk. I'm Gregory. Gregory. Okay. I will notify the main office. És hallottuk, hogy hiba. I cannot connect to the main network. It's her. She cut you off. She's not going to let you call for help until she finds me. Épp karcosak a üvegek. Who is looking for you? Your mother? Shh. I hear footsteps. Lépteket hallunk, nézzünk ki az ablakon. That is the security guard. She ugyebár, hogy le van húzva a fényerő, így sokkal élvezetesebb tud lenni a játék, hogy ijesztő akar lenni. Oké. Felmászkált. Ugyebár, mint látjátok, így is elég szép a játék grafikája szerintem. Jó, nem olyan, mint az izés van, tükröződés, ott vagyunk a háttérben. Hogy ott vagyunk. És sokaknál panaszkodnak, hogy ritka rosszul fut a játék. Hát, ha mondom vagyok, hiába van bika gépe az embernek, nem feltétlenül kell ezt útrára rakni, mert igen, vannak hibái a játéknak. Nem kicsit, nagyon. Ugyebár itt különböző rajzok vannak, fanártok. Hello, Gregory, én vagyok a Freddy, elkísérlek a főbejárathoz, viszont én nem tudom elhagyni ezt a szobát, neked ez nem jelentett problémát, van egy gomba falon, ami kinyitja az ajtót a hátsó szobába, most elérhetővé teszem neked. Ugyebár függetlenül, hogy Freddy nem fér hozzá a főhálózathoz, mégis tud valamint kommunikálgatni, mert egy tud nekünk üzenni a fezórán keresztül, kettő hozzáférési jogosultságokat ad folyamatosan, meg gombokat aktivál majd a játék alatt. Itt a küldetések menüben megvan a küldetés. Figyelni kell rá egyébként, hogy a fordításban még vannak hibák állítólag. Azt azóta se javították, lesz térképünk, illetve adott szintek térképeit is meg fogjuk majd kapni. Illetve van kamera, amiket majd elérünk az órákkal. Ebben érdekességként van zoom, meg mozgatás. Ugyebár itt nem tudom, hogy ez mi akar lenni, mert címszóval nincs térképünk, de itt mégis van egy térkép részlet. Úgyhogy valamit valamiért. Mozogni tudunk, nem tudunk. Jó, ezen ne akadjunk le. Ott egy gomba sarokba, azt kell megnyomni, hogy hajrá. És van nyomva. Ki van nyitva az a hely. You will have to climb through the ventilation system and release me from the outside. És ennek köszönhetően szabad. Itt látjuk a küldetést. There is nothing to be scared of. Oké, engedjük Freddyt a szobájából a feladat. Azt mondja, hogy nagyon sötét van itt be. Hát nem tudom, mivel a játék fénye nullán van, az az 50%, akkor ezt még sötétebbé lehet tenni ennél. Érdekes. Esetre bejövünk, van itt le, vagy arra gondolom, hogy majd mindjárt meglátunk, és akkor a szöveg egy kicsit érdekesebb volt, mint kéne.
Mentőállomás. Tartsd lenyomva a delta haladásod mentésére, tehát némi időt vesz igénybe, ezért figyelj oda, ugyebár ez sem mindegy, csak úgy nem tudunk menteni se, mint bárhol. Megadott mentőpontok vannak, és úgy, mint itt az a betörtésikon, ezzel van késleltetve direkt, ezáltal ez egy taktikai elem. Hogy el is mentjük a játékunkat, hogy hát, másik mentési hely, új helyre mentünk, itt több mentésünk lesz. Van a játékban autószév is egyébként, avval is lehet figyelni, és egyébként így low grafiken is egész olvashatók a textúrák. Ezek a töltőállomások, ennyit tudok a játékról. Illetve másoknál láttam már végigjátszást, meg régen játszottam vele szintén kölcsönakontból, de akkor az a gép az egyáltalán nem vitte meg, akkor még nem volt meg ez a kis trükk, hogy ezt a low resolution cuccot használjuk. Ugyebár nálam például 4 giga VRAM van a laptopban az RTX 3050-en, ez nagyjából egy 1060 teljesítményét tudja amúgy, RTX Tensor magokkal, nem sokkal erősebb, és mellett idén. Oké, Roxy-t dumál, hogy tökéletes volt az előadása ma este, a hajad gyönyörű, mint mindig, a farkad gyönyörű, mint mindig. Mindenki téged figyel, mindenki szeret téged, mindenki olyan akar lenni, mint te. Te vagy a legjobb. Köszönöm, köszönöm, én vagyok a legjobb. Hát beszélget saját magam, egy kicsit öntelt a Roxy ilyen téren, ebben a szépségére, és pont ezért is vannak egyes lórokban megállva, hogy Csikával ezért nincsenek jóba. Bár ő meg pont más miatt. Vannak itt egyébként kapcsolódobozok, amikkel nem lehet mit kezdeni, csak úgy érdekességként el vannak érve, által úgymond föl van építve a terület. Tudunk futni, arra fele kell majd mennünk, itt a nagy semmit látjuk. Érdekes, hogy van egy kis fényünk, ez valószínűleg a Fezvacsnak a fénye. Úgy, itt van bent elvileg Montgomery, azaz Monty, ott pislákol a egyik neonja. Ő tör, zúr. Hát majd egy lore-ból meg fogjuk tudni, hogy merre, hogyan, mint és miért. Ugyebár ő az agresszív kismalac kategória. Ugye ez 240 volt. Oké, hát vigyázzunk. Onnan kijön és oda bemegy egy kapcsolón át, ami nem tudom mit kapcsol. Itt is van valami. Kicsi a textúrán, nem baj. Legalább nem laggolunk. Úgyhogy lesznek laggok valószínűleg a játékban, mert a menet közben, ha például hogy futunk, itt van áttöltési animációnk, akkor nincs töltőképernyő, dinamikusan töltenek be dolgok. Ott is van Csika, sokat nem látunk a ventilációs rácsokon át, de mármint a szellőző rácsokon át, de itt mindjárt oldalról megpislonthatjuk. Ott a csőrös. Nyomatja a gyakorlását. Ez a ventilátor, ez már mocorong. Kis légmozgást ad ebbe az irányba. Most volt egy akadásunk, hogy bár történik be a dolgok. Megint akadunk. Oké. Hangszóró. Oké. Elmondja, hogy köszönjük a látogatást, Freddy banda elég fáradt, néhány napos tervezett karbantartás jövő héten újra visszatérnek, olyan, mintha péntek este lenne amúgy. Kifele menjünk, ajándék szemüveg, igen szóda, és egy jogi nyilatkozat, ami mentesít mindenféle a felelősségünk, bármi történt is a látogatás során. Csodás éjszakát, és találkozunk legközelebb, mondja a játék. Ugye ez egy érdekes hozzáállás, itt különböző rajzokat látunk a korábbi részekből, ugyebár a játéknak a 9. számozott része. Önt a neonokban ott vannak a banda, Chica, Roxanne, Montgomery és, vagy Monty, ha rövidítjük, és Freddy. Színfal mögötti belépő szükséges, backstage pass. Oké, okay, that's itt a gitár. Ez a gitár a kék nyúlé, aki nincs. Erre is van lore, hogy mi történt, elviekbe, ha minden igaz, Montgomery szétcsapkodta. Tetszik kis robot, Caution, West Floor, és a Csika képe van ott, hogy ő megborul, vagy Freddy. Nem mindkettő lehet. Hármas szintű belépő. Oké, okay, oda kell a belépő, mert itt egy ajtó akar lenni. Itt meg különböző korábbi animatronikokból részek, és itt a nyúl, ugyebár Bonnie.
és ott hátul pedig a Shadow Bunny. Ő meg elvileg glitch trap akar lenni, annak is a plüsi verziói, ha minden igaz. Ezek mind-mind utalások a korábbi játékokra, amiket én kihagytam, mert annyira nekem azok a részek nem jöttek be, de elég nagy lore hálózata van, itt meg különböző kukák, szájakkal, csőrökkel, illetve szemüveggel fogadja a szemetet. Itt is volt akadásom, hogy itt töltenek be a dolgok a háttérbe arra fele, mert ez az egész terület dinamikusan van betöltve. That's it, Chica. Mi pedig onnan néztük a ventilátorból, akkor még erre nézett, most háttal néz, és itt a tükörben már nem látszunk, vagy de. Hát Chica minden is látszik, és nem nagyon foglalkozik azzal, hogy mi ott vagyunk. Ott vannak Chica plüssök, valaminek kéken világít a szeme, vagy csak a neon tükröződik benne. Luffy és egy csomó pizzás doboz. Chica pizzamánia. Ha hozzá be akarnak menni, ötös szintű belépőt kér a játék. Kint laggolgatunk, ezek a mikrolaggok lesznek, kérdés mennyire tudunk miatta haladni. Mert mondom, ez a mikrolag része volt nem mikro megoldásban a menekülő jeleneten, és nagyon mázlim volt, hogy ott át tudtam menni. Ettől függetlenül nem futkározunk ezerrel, akkor gyorsan átmegyünk. Itt meg törzsúz Montgomery ezerrel. Ugyebár, hogy maradják kint, átalakítás alatt van, zárva van, stb. Élvezd a többi részt. Ó, ő jött a Gator. Kell a pihenés a következő sorra. Hát konkrétan tombol, dühöng, úgyhogy egy elég veszélyes animatronik. Ugyebár, akkor itt egy main stage, 10-es szintű belépőt kér. Kis easter egg, itt régen át lehetett bugolni a kamerával, vagy majd csak később lehetne, mármint későbbi részben, és van bent egy tépózoló Freddy állítólag. Ezt mi már nem fogjuk tudni kideríteni, hogy már napra készre van frissítve a játék. Ő itt Mangle. Azt hiszem, igen, a kettőből. Ő itt Toy Freddy, Toy Chica, és megint csak Toy Freddy, ott meg Toy Bunny, ugyebár ő volt a gitáros, neki a gitárját látjuk ott elől a vitrínbe. Akkor itt van Montgomery, Gator, sírja a nevét föl, Glamrock Chica, Montgomery, Gator, itt van Roxanne Wolf, neki a gitárja, sok a gitáros a csapatban, mert Freddy például csak énekel. Ott áll szembe és nem csinál semmit. Szerencsére nem foglalkozik velünk, őt onnan föntről láttuk. Illetve Chicát két irányból is. Én, annak volt még egy szellőzője, amit nem láttam. Ugye meg, ötös szintű belépőt kér szintén. Ezeken te át lehet ugrani. Kifutásból, főleg ha én nem vagy hajlandó futni, mikor nyomom a shiftet. Nem ugrik el, akkor ezt meg kell kerülgetni. Jó. Csak itt van Freddy. Elég ijesztő itt a fény szemével, hogy ez itt világít, de ő elvileg a jó karakter a játékban, és ezzel el is spoilereztem azt, hogy mindenki más a rossz. Akkor ott van Foxy, a kalóz és a Foxy. Ott meg szintén a Foxy, hogy ez az egész rával, illetve neki van. Itt van egy mikrofon, ami lehet Foxy-é volt. Roxanne gitárja, akkor meg Freddynek a mikrofonja, bocsánat. Nagy eséllyel. Az ilyen mikrolagokkal sajnos nem tudsz mit kezdeni, mert bármilyen erős géped van, akkor is meg lesz. Mert nekem is direkt a gyorsabb M2-re raktam át a játékot. Oda telepítettem föl. Bár max teljesítményem van, minden be van állítva, amit be lehet, miközben ennyit tud a játék, szóval ez rosszul van megcsinálva. Szerencsére ez PS5-ön is ilyen, szóval az egy jóval erősebb hardware, mint nekem a laptop. Ügyfél panasz, elrontott parti. Mindentük a Glam Freddy meg a Deluxe csomagért, és Freddy már akkor tönkrement, mikor fellépett a színpadra. Azért fizettük, hogy felköszöntse és hogy énekeljen neki. A tortát kellett volna adnia.
mármint csak simán tortát kellett volna adnia. A lányom születésnapját elrontotta, szükségem van a visszafizetésemre. Itt is ugyebár látszik, hogy a Ed Goglitéd fordítóval készült valószínűleg a fordítás egy jó része. Visszatérítésed, az pénz visszatérítésre tart igényt, vagyis kártérítésre. De nem baj, el vagyunk itt a feliratokkal. Ott van Freddy, ott van Chica, ott meg Freddy, Bonnie, Chica mind a három együtt. Akkor menjünk erre. Jó, ez kinyílik. Akkor nézzünk körbe. Firehose. De bár itt is látszik, hogy várt a felbontásra dinamikusan a dolog. First Aid Kit. Itt két robot. Közelebb jövünk, egy kicsit látunk Trailenét, ilyen festékek vannak. Jó, menjünk oda akkor Freddyhez. Fotóbelépőkkel, hülye ajtó nem nyílt. Ó, szükséged lesz egy fotóbelépőre, hogy kinyisd az ajtót. Bocsánat, feltételeztem, már van ilyened. Most egyet találhatsz a pultnál. Meg szabadkozik. Jó, szabad is ki Freddy, folytatás, találj egy fotóbelépőt. Akkor üzenet nincs, küldetés van, találj egy Freddy fotóbelépőt a feladatunk. Úgyhogy abba az irányba elmegyünk, csak közben megtöröltem az egeret, aminek köszönhetően nem kapcsoltam előtte ki, úgyhogy minden irányba néztünk. Gratulálok magamnak. És akkor itt nem tudunk átférni, le kell guggolni. Itt volt egy loading screenünk. Egyes esetekben bebedobja ezt a loadingot. Ő itt Chica, épp az űrbe van. Ő itt Happy. Alapból nem tudnánk, hogy ki, de bár aki a Lord figyeli meg, szereti ezt a világot, attól függetlenül, hogy a játékokat kihagyja. Én. Illetve a filmet sem néztem meg. Még. Terve van. Ő Happy. Az a lényeg. Akkor itt van egy ingyen fotópassz. Az fotó belépő. Ott egy plusz. Freddy, ez követés figyel, nagyon jó pofák. Akkor itt van Glamrock Roxanne, meg Chica. Ide be tudtuk jönni, de miért is? Még ilyen kuk sötétbe. Bár mondhatnátok, hogy vegyem följebb a fényerőt, de direkt nem akarom, mert így van értelme a játéknak, hogy próbál ijesztő lenni. A Fonli, 4-es szintű kód kell neki. Nézzünk körbe, miért azt felvesszük. Roxanne Wolf, Equation Limited Edition Fezzi Fuzz. Oké, okay. Motorozással el van a sivatag kellős közepén, valószínűleg életében nem járt ott, de a karaktert mint berakták ide, mint egy reklám. És itt a limitált Fezzi Fuzz az egy üdítőt reklámoz. Akkor ott van Montgomery dupla pisztollyal, elég érdekes fejet vág, mint aki túl sok cigit, vicces cigit hívott. Freddy ugyebár itt vágja a nagy komoly bölcselet fejet. Lehet rajta érdekesen nézegetni. Ez a rész, amit most még körbe tudunk nézni, aztán a jövőben ez annyira nem lesz meg. Chicanon a tenger éneke, Reiner Delight, biztos fényes valami. Ugyebár itt zabizzák a pizzát, mindenki elvesz magának egyet. Igen, mind a négy Rockstar, parkolás, itt van gokárt, nem szóval, hogy benzines megoldásokkal, ott Roxanne látható, már amennyire nálatok ez látszani fog. Ugyebár a játékot egy 6-8 óra alatt elvileg ki lehet vinni, attól függ hányszor halsz meg. A halál itt nagyon easy, jumpscare-ekből van, azaz ha kaptál egy jumpscare-t, dobtad. Sok streamernél és videósnál láttam azt, vannak különböző chipszek, 226 gram nettó tömeg, az meg 85 a másik. Érdekes. Jó, hát abban valószínűleg csoki golyók vannak, húsgolyók egész konkrétan, mert meatbites, húsarapás, XL méretben. Itt meg chips van, ugyebár tortilla stílusú, tortilla chips, az a három szögek, az mártogatni szokás. Itt meg ugyanaz, csak Borden's Pixie, más ízesítés, erre is figyeltek. Próbálom az erősségét, meg a jó világát élvezni, meg föl kihasználni a játéknak, nem a
folyamatos azonkárogás, hogy így rossz, úgy rossz, amúgy rossz. Annak nincs értelme. Azt vettem észre egyébként, hogy a AI-nak a petfightingja, ha nem működik, az leginkább azért van, meg a bugok nagy része a videósoknál. Nem is tudtam, hogy be lehet jönni. Azért van, mert ultra grafikán nyomják, mint mondtam, hiába van Monty név Paul, oké. Okay. Erős gépük. Ez a játék nem arra van kitalálva, hogy ezt bírja. Oké, okay, itt még nem látjuk, akkor majd lesz leltárunk, vagy az, itt van a deszkép menüben? Nem. Jó. Akkor majd lesz inventorink, itt a sötétben bóklászva megtaláltuk, ez már előny. Ott egy csika plusz, a régi eredetiből, nem is, ez a tojból van. Vagy már nem. A Let's Eat Duma az a... Hát nem tudom, hirtelen. Az az eredeti csikából van. Az eredeti FNAF-ból. Az eredeti animatronikból. Még a toy verziójának más a... Aztán neki Pizza Time a... Szövege. Freddy Fazbear Pizza Plex. Ugyebár lore szerint egy kisgyerekként bent vagyunk egy Pizza Plexbe, ahogy kérdés, hogy hogy jutottunk be, mert elvileg az épületbe belépni is köteles. Enni nem ettünk semmit, és egész éjszaka nem fogunk enni, mert ugyebár most van éjfél, lezárt a rendszer. Ura, különböző színű ATM-ek, ugyebár a különböző animatroniknak, gondolom ő Roxanne, ő szerintem Tika, nem, ő Freddy, és van az oldalán, ő Csika, ő lesz akkor Roxanne, ő pedig Montgomery, oké. Okay. Kitalálhatóak amúgy, gond nélkül, Elpi mutogat abba az irányba, hogy ott van a só, erre mennyi. Így fel is fedeztük ezt a hatalmas területet, ezt a jövőben már nem fogjuk tudni azt hiszem megtenni. Bár lehet, hogy erre el fogunk jönni, mert a játékot sose vittem végig. Anno egy kicsit játszottam vele, akkor nem jól futott. Töredékének ebbe, bármilyen beáltásokba raktam. Meg is van a fotóba lépő a Rockstar. Ró, nyers. Jó, most menjünk vissza, engedjük ki. Oké, okay, átjövünk. És egyébként az egész Pizza Plexbe szabadon mászkálhatunk majd. Még nem indult el a lezárási protokoll. Ezzel le is öltem a fő poént. Ezt lefogja. Van egy hashtag és kérdőjelet, 3 darab. Hogy itt mi lesz? Oké, okay, ide színpad mögötti backstage pass kell. És akkor Freddyhez kell visszamennünk, a küldetés is írja egyébként. Meg lett a fotóbelépőnk, akkor menjünk be fotóbelépővel Freddyhez. Na már most a játékról már tudom, mert játszottam anó, megláttam. Ez az ajtó, minden ajtó magától nyílik. Ennek köszönhetően a közelébe vagy kinyílik, úgyhogy ez egy érdekes mechanika, meg nem is. Úgyhogy nem lengő ajtók, hanem tendoros ajtók. Mégis mindenkit meg tud ijeszteni azt, hogy mész, tök jó textúrája van a szőnyegnek amúgy. Oké, okay. Tudta, hogy sikerül, mindenki szupersztárnak hív. Más vissza a mellkes üregembe. Oké, nem baj, egyen. Fordulj után amúgy. Oké, okay, nem akarjuk, hogy összezúdodjuk és csavarodjak egy húsperecbe. Használd Freddyt. Nyomd a dupla vésadét Freddy irányításához, ehet a kilépés, hogy a botok nem tudják megtenni Gregorot, mikor Freddyt irányítja. Ugyebár a egyik argument arról szólna, hogy ne használj elbújást, kivéve a Freddy, mert az nem hiding spot. Úgyhogy nicce. Most, hogy kinyitottuk az ajtót, így már ki fog tudni menni, viszont cserébe nem tudunk oda-vissza menni már. Itt van mikrofonja, plusz
Érdekes rajzok a korábbikról. Most már nem látszunk, de látszunk a tükörbe, csak éppen hogy. És társai. Egyébként érdekességként láthatjátok ott bal fönt, azon kívül, hogy meg van takkanva a program, és a megfordította a GPU-kat, az GPU 1-re rakta, GPU 2-re rakta ugyebár a Nvidia-t, miközben azon fut. Elsőre például nekem Intel-en indult el a játék, az volt a vicces. Látható, van 60 framerate-ünk, tök jó, tök szép minden. Oké. Okay. Viszont ez a játék olyan szinten van el rontva, ami negatívot tudok egyedül mondani róla. Kikapcsoltam a DLSS-t. Jó, hát a V-Sync még fut, a Dynamic Resolution, de itt látszik is, hogy mennyire ledobja a felbontásokat már. Akkor most ezek szerint mégiscsak hatott a kis script, hogy 60-ra lokkolunk, mert vagy nem alkalmaztam a veltest. De, alkalmazom. Jó, meglátjuk, hogy DLSS nélkül akkor most mit csinál, mert itt konkrétan 5 FPS-en volt eddig. Na, bújjunk el. Jó. Használd a fotó belépőt, megvan, jussunk el a pláza előtt csarnokába, elindulunk kifele Freddyvel. Jó, az ilyen laggok, mint látjátok, bal fönt vannak, mert az FPS számunk az a belódolásoktól van. És akkor hova menjünk? Mert térképünk nincs, illetve így van, de amúgy nincs. Juss el a pizza pláza előtt csarnokába. Annyi megvan az első küldi, másodiknál járunk. Hát nem nyílik fel, akkor nem erre megyünk. Jó. Nézzünk körbe. Nagyon sajnálom, Gregory, szívesen csinálnék egy bemutatott urat, de már zárás van és az ajtók zárva vannak. Keres más ajtót, amin az ikonom van. Na és akkor ebben le is lőtte a feladatunkat, hogy mit kell csinálnunk. Ott van szembe. Az ott a Freddy ikon. Ezen kívül... Akkor mondjuk a Roxanne-hoz próbáljuk meg bemenni. Nagyon sem, Gregor, szívesen csinálnak egy bemutatott urat, de már zárás van, és az ajtók zárva vannak, keres egy ajtót. Ah, jó, mindenhol ezt mondja. Jó. Jó, szerintem kapcsoljuk be a DLSS-t, mert kevesebb volt, amikor laggunk. Hogy teljesítem, ott kell nekem. Így is lesznek valószínűleg, majd mindjárt kikapcsolom azt a felső értesítő sávot, amin a... ezért van, FPS számunk. Jó, akkor erre el kell jönnünk, akkor itt figyeljük. Freddy nem tud ugrani például, se guggolni. Hoppá, te ki vagy? Valaki ott elmászkált, ő volt a Pók a falon, Pók Pétert láthattuk. A másik, amin itt hisztiznek, hogy ugyebár ezek a robotok akadoznak. Nekem itt nagyjából valamennyi FPS-sel futnak, ilyen 30-40 körülre tippelnék. Gondolom is ilyen a titul, hogy jól futnak. Azok, akik útrára földobták a játék grafikáját, azt tapasztalhatják, hogy az ilyen eldárt botok ilyen 1 FPS-sel futnak, meg 4-gyel. Mindezt azért, mert hát a játék spórol, és nincs arra kitalálva, hiába Unreal Engine, hogy ennyi mindent kezeljen jól. Sajnos ez programozási hiba. Van ez szavazdében ránk, ha éjjel jör. Oké. De ahogy végül meg akkor sem észrevesznek minket, velem biztonságban vagy. Soha nem gondolna, hogy együtt utazunk. Azonban továbbra is mindent meg kell tennünk, hogy elkerüljük őt. Ha visszaküldünk a szobámba, soha nem érünk el az előcsarnokba éjfél előtt. Oké. Akkor menjünk tovább. És volt lag. Fotóbelépő, illetve mikrofon ikon, STR, PSB. A magyarítás tartalmaz grafikai fordításokat is,
szerintük, hogy vannak ilyen rövidítések, amiket majd ki kell találnunk, itt meg három irányból ezerre gyorsul a víz, elég érdekes megoldással, ugyebár látjuk a textúrát, hogy túlmegy, nem baj. Vannak helyek, amin spóroltak, vannak a dolgok, amit effektekkel fednek el, ugyebár most ugye az effektek lent vannak, így kevésbé van bármi és akármi. Na, egy kinyílt. Úgy érzem, elromlottál, mondja Freddy. Ne aggódj, jól vagyok, majd semmit nem tudom nézelődni. Elviszik el első segélyállomásodat, hogy ott van Chickennek a belépője. Hiába tiltakozunk el, itt magától elgyorsul, és ki is dob minket. Na, Freddykém, ez most komolyan gondoltad, hogy gyorsan gyerekrablást csinálsz. Oké. Meg volt, és vigyázz magas feszültség. Akkor bújjunk el, ez az egyetlen elbújási lehetőségünk, akkor ha az arkémetre hajtanánk, de nem hajtunk. Ez itt van is. Vanessa, hisz nem tudom, hogy kerültem ide. Most ma este teljesen elrontottad, tudod, a rendszered összeomlott és elrontottad a műsort, most a szerviz munkálatok csökkentette a teljesítményedet, azt mondják, hogy biztonság elővigyázatosság, csak még egy dolog. Elnézést kértünk. Figyelj, 15 perc van zárásig, és valami gyerek a kulisszák mögött settenkedik. Ha látsz bármit is, értesíts engem azonnal. Már riasztottam a többieket, most menj vissza a szobádba. Oké, visszaküldés el is megy, miközben Freddy ma ott integet nekünk, hogy hello. Halljuk is elmenni Vanessát, közben itt valószínűleg valami csöpögő cső van, mert vízfolyások vannak, minden. Látsz itt a első segélyszoba. Lépjünk ki. Mondtam, hogy keres engem. Biztonságban tartalak, hadd menjünk. Mondja nekünk. Látsz itt. Sandrup, energizett candy, cukorka, vagy pizza plexikon. Ott egy boxíko rajz. Teli van egyébként jó dolgokkal a játék. Lehet nézegetni. Engedjél át? Akkor elbújva engedjél át? Szóval, ott van Moondrop, Sleep Time Candy, ez meg esti cukorka, vagy altató, Wash Your Palms, mondd meg a mancsaid, akkor ez, vagy valami, azaz mosd kezed, mondja Freddy, a fiatal gyerekeket tanítja. Jó, menjünk föl. Ez itt gátor, erre nem lehet menni. Át is van húzva. Bár elviekben, mintha ő lenne onnan kizárva, akkor nem erre kell jönnünk. Körsted eléggé zsvás, len. Infralámpa ide vagy oda. Jó, lekapcsolom meg ezt a hírest. Itt is látszik, hogy alig terheli a játék a gépet, szóval nem amiatt vannak a lagadások, hanem mert a motort rosszul rakták össze. Nem is az Unreal Engine motort, mert hülyeséget mondtam, mert azt az Epic csinálja, hanem a programozók, hogy ilyen menet közbeni dinamikus betöltések vannak. Így ebben a PS5-öt elvesztárolták a Ratchet & Clank Rift Apart-tal, amúgy azt is folytatnunk kéne. De az majd szerintem ilyen őszi-téli időben, amikor nem lesz ilyen rohadt meleg, mert az a nagy gépen fut normálisan, csadon van meg. És ez itt Csika, halljuk is a tiltó hangot, ide neki hangdoboz kell, Csikával lehet ide bemenni. Itt van egy részpálya, arra meg karbantartási munkálatok. Hol vagyunk? Most a pizzaplex alatt vagyunk, ezek a közüzemi járatok kötik össze az attrakciókat. Oké, bárhova elmentünk az épületbe. Horrocks, Father Blast, Montigua, Proxy versenypálya, ezek mind elérhetők a staffnak, azaz a személyzetnek. Persze kellően magas engedélyszinttel, de soha nem engednek be vendégeket, de a tiéd különleges helyzet. Magyarázza el nekünk. És akkor ez itt. Alacsony töltöttség, mondja Freddy. Megint csak gátor. Ilyen betonvasak. Meg egy
munkagép, egy kis autóval, elektromos, mindent a világos kék narancsúrral egyébként, illetve minden olyan zöld van festve, ami itt azt hiszem Freddynek a szemével látunk az esti világítás. Na hát, nem tudunk kiszállni, de itt van egy ajándékdoboz. Jó, mert elvel fogunk tudni majd kiveszállni a Freddyből. Jó, itt azt mondja lépcső föl. Itt látunk roxános benzint. Magas oktánszámú. Illetve dízel üzemanyagot. Torque and toil. Ugyebár, érdekesen vannak tárolva csak úgy. Arra a versenypálya van, azt mondja. Rizat Ri. Majd rájövünk, mit jelent a rövidítés. Erre eljövünk. Ez itt a B1 szektor. Ott van Vettornak az útja. És ki is dob minket. Freddy lemerült. Következő óra elejéig nem tud segíteni. Rettenetesen sajnálom, töltésciklus nem fejezett be, amikor megtaláltalak, nélkülem kell folytatnod, segítek a fazórádon, hogyha bajba keverednél. Ott egy töltőpont. És el is roham. Nem tudjuk egyedül megcsinálni. 11 óra 45 van, azt mondja. Itt a targoncáról szólnak, hogy akkor biztonságos üzemeltetés. 100 font súlyig lehet csak használni, nincsen targonca versenyzés, sose emeld meg az animatronikokat, valószínűleg vagy nehezebbek, mint 100 font, vagy fene tudja, akkor figyelj a kilépése meg a sétálókra, figyelj miközben vezetsz, emlékezz, hogy használd a féket, és megadott óraszám van, mikor nem kell kapcsolt ki, ugyebár üzemórás targoncák. Jó, mentsd el a haladásodra, rátolunk egyet. Most a legutóbbi mentés már menthetjük. That's it. Csomag. Kinyitjuk. És mindjárt megpróbálunk visszafutni azért a csomagért, ami ott marad. Ételtárolása. Konyha személyzet figyelmeztetés. Minden ételterméket biztonságosan kell tárolni zárás után. Csikolá bukott, hogy konyhai szemetet evett zárás után, a javítások drágák és a konyhai alkalmazottak fizetéséből lesznek levonva, mondja az igazgatóság. Hát ez egy elég surmó dolog szerintem, hogy az alkalmazottakra kenik azt, hogyha az animatronik bamba. Igen, erre lejövünk, mert nagyjából semmit nem látunk. Nagy sötétbe. Lehet, hogy akkor egy pindulit csalunk, és fölhúzzuk azt a fényerőt, hogy megtaláljuk ezt a dolgot. Hát annyira látunk, hogy nem esünk már papára, mert itt vak sötét van. Oké. Erre vissza. Itt vannak robotok. Staffbotok, van ott szétszerelt, és van, akit össze-vissza vertek ezek szerint. Na, hát itt van a ajándék. Nyissuk ki. Lehet, hogy a jövőben amúgy járunk erre fel, úgyhogy felesleges értem vissza, de itt egy Foxy Plus. Akkor nézzünk már vissza, meddig tudunk visszamenni. Gácsik Gátor. Alig Gátor. Ugyebár se Freddy nincs velünk, se semmi. Megnézzük, mennyire tudunk elkóborolni. Itt sem. Erre nem reagál nekünk. Most azt nem tudom, hogy ki nyílt-e eddig is-e. Oké. Ki. Itt jöttünk el, itt volt a víz, amit mondtam, hogy érdekesen néz ki. Nem baj. Sima mozgás érdekelő sajtó. Erre fele van a versenypálya.
Bár itt voltunk a... Bent. Biztonsági szemüveg használata ajánlott, illetve szükséges. Akkor innen nincs más. Akkor ideig vissza tudtunk jönni, felvettünk egy Foxy plüst. Az már előny. A shiftet, hogy nem nyomjuk, ugyebár így, hogy nincsen beragadóra állítva, így nem marad úgy. Így vissza-vissza lehet töltögetni a staminát, és jobban be lehet szerintem osztani, mint a kapcsolóüzemű verzióba, hogy addig megy, ameddig kell. Jön a kopra elfogy, és akkor nem lehet használni. Hogy... Szerintem ez így jobban játszható. Jó, sötétbe vissza fölmegyünk, utána lehúzzuk vissza a fényerőt, lássunk. Mármint, hogy ne lássunk. Oké, okay. Ha már ilyen bátran elkalandoztunk. Oké, okay, itt is vagyunk. Így. Mentsünk egyet megint. Mert hogy ugyebár kettő dolgot is felvettünk. Oké. Okay. És akkor erre menjünk tovább lobby abba az irányba. Ott egy stuffbot, gondolom ő a pénztáros. B1 kor, FB van. Igen, ez kinyílik, ez már ráhozza az ember a frászt. Hopp, Chica. Maybe I could distract her with something. Dajcsinálók. Nyom ehet a tárgyak felülkésőzés botok eltereléséhez, ne hagyd, hogy megtaláljanak. Oké. Okay. Kontrollal legugolunk. Ide kell jönni. Ő ott kiment. Másik nincs. Lopakodás. Nyomj bal kontrollt a guggoláshoz. Amikor guggolsz, a botok nehezebben találhatnak meg. Kék körvonal azt jelenti, hogy nem vagy látható. A sárga körvonal azt jelenti, hogy egy bot keres téged. A vörös körvonal meg azt jelenti, hogy megtaláltak. Tart nyomva az át az ütmutató kártya becsukásához. Chica mondja, ez a terület tiltott. Nyilván szeretnek magukba beszélgetni. Nyilván is elég sokan hisztíznek az, hogy ez a mechanikai rendszer hol működik, hol nem működik, azaz hol kijelni, hogy hú, követnek, van is hangja annak, hogyha észrevesznek, és követni kezdenek, azt meg ugye hallani fogjátok. És hogy nem megy. Én váltig állítom azt, hogy szerintem van köze az, hogy túl nagy minőségem van a játék náluk, és azért nem megy. Ja, egyből jumpscare, lassúak voltunk. Úgyhogy ezért mondják ezt, hogy nem működik ez a rész. Majd mindjárt kiderül. Lehet, hogy nem kéne ránézni. Ide futunk. It's Chica. Maybe I could distract her with something. Látjuk kimenni. Már nem mondja meg, hogy lopakodjunk. Az a terület tiltott. Nem nézünk rá, akkor ő se lát. Be careful, 100%. Megelőzzük a gondot. Jó, hát itt már csak nem hal, futás, stamina. Nem futhatsz örökké, mondja a játék. Erre is van egyébként, gondolom, cheat. Jó, merre menjünk, erre menjünk. Nem megyünk arra, ha erre menjünk. Csak hogy jó legyen. Ide is be lehet jönni. Ugyanaz a másik, és semmi. Én az elbújás rendszerre leszek kíváncsi, mert tegnap, mikor próbáltam a játékot, akkor ugyanúgy elkapott a Chica. Jó. Ott vagy, mondja Monty, nagyon szépen köszi, és most jön a menekülős rész. Mondja Roxy is. Elfogy a staminánk. Meg is jött Chica.
visszatöltött, és itt volt szanaszéjjel laggom, itt is most itt van. Úgyhogy ezzel nem tudunk mit kezdeni, ez sajnos ilyen. Bár hagytam kifutni a staminát. Oké, bent vagyunk. Szép munka, Gregory. Felt egy biztonsági irodát, itt biztonságban leszel. Ezek az ajtókat úgy tervezik, hogy magasan képzett személyzetet biztonságban tartsa részeidet. Esetén mindenleginünk az ajtók zárva maradnak, pedig úgyis marad, hogy van elegünk áram. Ez ugyebár az alapnak teória, mármint ahogy az alapjáték indult. A régyel tartalék áram csak 15%-a van, és az ajtók dörömbölnek, hogy fogok kijutni az ott. Ne, spánikba ott kell lenni az interfésznek a biztonsági pulton, várj egy picit, még elérhetővé teszem neked, tessék, most már aktiválhatod a biztonsági protokollt. Nice. E, gomb. A felző órát csatlakozott a kamerarendszerhez, nézd meg a térképet a fazórádon. Oké, ellenőrizd a kamerákat. Nyomj egért a kamerák közti váltáshoz a térképen. Azaz gondolom, kattintsunk át rá. Mert amúgy nem jöttem rá nagy irányításra. Kis dobozok a mini térképen közül kamerákat jelzik. Kamerák mozgását érzékelnek piros figyelmeztető ikonokat. Meg kell jelni, váltogass kamerákat és találj egy biztonságos utat az irodából az előcsarnokba. Oké. Jó, ott Csika jön. Ugyebár van animációnk, körbe megy. Itt vagyunk. Oda. Oda. Ő itt dörömből. Van zoom. Ugyebár meg van bal gombot nyomva tartva, kamera mozgás. Ez direkt ilyen darabos. Ugyebár ezzel is csökkentik az erőforrásokat. Hát errefele fog kellenünk majd eljönni szerintem. Ugyebár itt a nyilocskák, egy Csika zabál, megy egy kört, majd megint teszik, ő a szemétúró lett. Ugyebár a folyamatos pizza éjsége. Itt talál hangot, nem. Jó. És mi nem variálunk, ide kijöttünk, el is mentjük a dolgokat. Csak hogy megszívassuk magunkat. Oké. Okay. És akkor lopakodjunk el. Búvó helyek. Nyomj egy rejtek hely mellett, amikor a botok elől menekülsz. Vigyázz, ha egy bot látja, hogy elbújsz, azonnal megtalálhat. Oké. Okay. Na. Elvégben nekünk látnunk kéne Csikát itt támaszkálni. Viszont neki nem kéne észrevennie. Na most kíváncsi leszek, észreveszem. Vagy csak mászkál itt, és nem jön el idáig. A hang alapján balra van. Kicsit hangosítok rajta, mert nagyon halk. Hm? Ugyebár én is azt hallom, mint ti, annyi különbség, hogy nektek a felvételem majd lejjebb tudom a hangerőt. Jó, megtanultunk googolni. Volt egy laggunk. Kinyitjuk. Csika pinyátá, és el is gyorsulunk ebbe az irányba. Ott van Csika. Oké. Okay. Most ott teszik. Miért jössz vissza? Na, észrevette. Mert amúgy nem jött el ide a biztonsági irodába, mi meg onnan jöttünk ki, és nyitva volt az ajtó.
mekkora a range-ed valószínűleg. Mert elviekben ő csak körbe-körbe megy. Ha minden igaz. Bár akkor közel van, annál jobban remeg a kamera. Na? Hol vagy, Csika? Most rappolsz el mellettünk. Oké. Okay. Úgy, ott teszel. Nem is volt ott semmi, mit tettél. Most ott vagy. Éppen kikilopakodunk. Érdekes mód. Mi fordulsz vissza? Na mindegy. Eljövünk erre. Ő szerinte tudja, hogy itt vagyok, időnként azt jelzi. Jó, kint vagyunk. Az ott bezárt. Nice, milyen sajnálatos, Gregory, elhalasztottad a lehetőséget, de még van remény. Akkor szökhetsz meg, amikor az ajtó kinyílnak 6 órakor. Addig is haladj tovább, és próbál nem felhívni magadra a figyelmet. Ha van más kiút, segítek megtalálni, ígérem. Oké. Egyébként ezzel a beállításokkal, ami most van a játék, hogy ezt a kis config file szerkesztettem, a menekülésnél kevesebb volt a lag. Azaz optimalizált rajta egy kicsit. Jó. Én most szeretnék egy mentőpontot, akkor ugye az első óra végére. És akkor egy ilyen órás, két órás részekbe lesz szerintem a játék. Meglátjuk, hogy meddig, hogyan, mint. Ugye valahogy mondani szokták, hogy jóból is megárt a sok. Kávé. Na, az most rám férne. Hol mellett talán nem kapnak el. Ott egy takarítóbot. Ő my staff. És akkor tudunk menteni. És csikás lopakodós részen túl vagyunk. Ezt kinyitjuk. Entry pass-t kaptunk a Mega Pass-ba, mármint a Mega Plaza-ba, telepotyogott ez a darabka. Mentünk megint, valószínűleg load után már nem lesz ott a darabka, csak ott lesz a nyitott csomó, itt az egész banda. Úgyhogy az aligátornak még mindig vicces feje van. Jó, még egy kicsit haladjunk tovább. Az a bot az nem haver. Jobbár. Azt mondja, hogy Laser Blast. We need you, protect the galaxy. Az a szüksége van ránk, megvédeni a galaxist. Oké. Okay. A játék célja, most éjfél van, reggel 6-ig túlélni. Munka szupersztár, elérted az előcsarnokot, sajnos ez az ingyenes jegy nem enged be a pizzériába. Hát így is elég világos, és ott a Csika. Vagy ezt automata vevő szolgálatnál találod. Jó. Nincs újbóli belépés a küldetésünk. És akkor itt kamerákat látunk jelenleg, akik a közelben vannak. Így ezt a mechanikát kihasználva kéne körben élni, csak a körbe kérdezik, ki akar cukorkát. Ő szerintem mi itt vagyunk, ott is guggolunk, ott vagyunk a bal alsó sarokba. Elég kicsik vagyunk. Van fő. De hogy írja, hogy hol van. VS főső. Alsó. Ajándékok felső. Alsó. Bár több szint van a játékban.
ez most itt a földszinti rész, és akkor térképünk még nincs. Még a kérdés, hol vagy. Fejleszd a belépőd a fejlesztő automatánál. Oké. Okay. Jó, googolunk egyet. A bástya hogy mozog? Papíron, ha a fénykörébe kerülünk, az van. Gyakorlatilag ő már itt látott. Na, észreveszel, vagy nem? Hátulról jött, vágod? Hátulról. Ez sem egy rossz. Nyilván próbáljuk meg csikát ki. Csapni. Ezek szerint nem annyira hülye, mint hisszük. Ugyebár nem bújtunk el, csak megálltunk egy szerintünk helyen. Mármint szerintem helyen. Nem azt jelenti, hogy amúgy jó. Jó. Fölvettük. Itt meg tudunk futkározni. Egész idáig. Akkor menjünk át erre a szélére, mert ezt szeretném akkor használni. Well done, superstar. You have access. Jó, menjünk. Unfortunately, that complimentary entry ticket does not allow you to enter the pizzeria. You can find an upgrade machine in customer service. Jó. El lehet bújni babakocsiba. Ő most fenn van? Gondolom, nekünk is föl kell menni. Ott van. Jó, és ha csak így elbújjak egy ilyenbe, akkor észrevesz? Mert elvégben, ha jól láttam a útvonalát, lejön. Tanuljuk meg a játékot, nézegessük, mit csinál, mit nem csinál. Közben rágyújtok. Ott sétál. Ugyebár az animatronikok pathfindingja a random. Ez a terület tiltott. Most föl vagy lefele? Na? Vicces, hogy olyan kicsik vagyunk, hogy egy babakocsiba elférünk. Biztonsági őrünk segíthet. Na itt jön fel. Hm? Jó, nem tudja, hogy itt vagy. És elment. Így. Jobban vagyunk. Ott megy. Pillanatra megakadtunk. Megy. Erre menjünk. Nyilván most a kamerákon meg kéne keresnünk egyébként, hogy hova akarunk menni. Ellenőrizd a kamerákat. Ne felejtsd el használni biztonsági kamerákat az ellenség megtalálásra, a biztonsági kamerák bármikor megviszik ez órán. Hm? Kérdés, hogy mennyire befolyásolja az most minket, hogy ide bejöttünk. Ha ő itt forog, el akarok ide jönni hát. Így. Akkor itt meg tudjuk nézni a cuccot biztonságba. És át is állítjuk a googolást. Kibe kapcsolhatóra. Maradjunk guggolva. Így.
Az a családot téged keres. Elviekben nekünk nincs családok. Mi most itt vagyunk. Ott bújunk. És akkor a küldetésünk fejleszt, de belépte a fejlesztő automatánál. Az hol van? Amúgy azon kívül, hogy nincs térképünk, ez így magyarázza azt, hogy amúgy miért tudunk ilyenkor térképet látni. Mert a környező kamerák használata végett. Jó, ott van Csika. Ő nagyon itt mászkál. Most kérdés, hogy nekünk ez kell itt, vagy ez itt. Mi most ugye már erre vagyunk. Már erre jöttünk el. Észak-nyugat. És a botok, amik ugyebár itt mászkálnak, ezek ha észrevesznek, akkor azon kívül kis jumpscare tolnak a képedbe, egyből mögé spavnolják a animatronikokat, valamelyiket, az adott területre jellemzőt, és akkor... Te hogy vettél észre? Akkor googolok. Na? Szia! Megtám! Igen, megtámadt. Nice! Merre varjatok gombot, hogy kamera közben észrevett a bot? Mindegy. Hát kösz. Ja, hát jó, nem rejtőzködtem a sztalin, és innen kezdjük megint, jó? Akkor visszamegyünk föl. Csikát ott fönn már ki tudtuk kerülni. Ha ide megyek a bejárathoz, akkor mi van? Semmi, ez itt szépen le van lockdownolva. Csika gondolom most pavnolt le, mert volt akadásunk. Okay. Unfortunately, that complimentary entry ticket does not allow you to enter the pizzeria. Így bár technikailag ilyenkor nem bújtunk el. Azaz simán kint vagyunk, és ha esetleg egy Pathfinderbe beesünk, akkor... Így jártunk. Ott van egy Glamrock Gift. Akkor valami real cam, akármi. Így is elég világos egyébként a játék, úgy veszem észre. Pillanat iszok. Csika ott van fönn közben. És kérdés, ha jön le, hogy ő itt most észrevesz-e? Itt, igen, akkor megpróbálunk kamikázeként elrohanni föl. A elviekben nem vagyunk látóterébe. Fönt is látjuk, hogy mozog a... ...bot. Ott megy. Felénk néz, és észrevesz. Nem. Töltsd már vissza a stamina.
Ide szembe be? This ticket doesn't even work. It says oda. Good for entry. Ne. Oh. Jó, hát ez nem miért kisangszorod, de akkor észrevesz. Valamiért ellát előre. Ami érdekes, az azt, ha rád néz, akkor lát. Azaz nagy a range-e. Jó, hát végülis egy nyílt tér látni, hogy ott a sarokba bujkálunk, mert nem vagyunk elbújva. Na nem baj. Ilyen is lehet. Simán sétálunk, mert akkor kisebb lagjénk vannak, ott a csika fent. Superstar megint, hogy ezt itt megtaláltuk. Te fordulj vissza. Csak erre jön, mekkora egy kumpli. Jó, szia. Jó, találjunk meg fejlesztést autótánál. Itt a szélén föllopakodunk. Kukucsika, hol vagy? Elbújjunk. De mindjárt jön le. Elvileg kétszer oda-vissza mászkál fönt. És utána jön le. Itt vagyunk lent a térkép mögött, a fal mögött. Nem baj. Kizumolunk téged, csika. Nem tudunk följebb nézni, akkor visszazumolunk. 1.0 a vége, mínuszba nem lehet menni. Gyere lefele. Ő, ne is gyere lefele. Szállják. Te most nem látsz. Ott a macska itt forogat. Elbújjunk ide. Jaj, most lemegy, és megpróbálok oda bemenni, ahol előbb nem tudtam. Hát ez maga a játék mechanikája, amit kéne használnunk. This ticket doesn't even work. It says good for entrance to the lobby shops. Upgrade options available at customer service. Also good for one free prize from Glamrock Gifts while supplies last. I wonder what the free prize is. This door needs a daycare pass. Ott van csika. Megpróbálkozni ide bemenni, ide be tudunk jönni, oké. Itt van stuff. Bot. Vagy nincsen bot. Így is tudunk sprintelni, oké. Elbújunk. Most más kamerákat látunk, ő elmegy arra. Mi meg itt vagyunk elviekbe. Nem ez az alsó szint, akkor mi fent vagyunk. Itt. És van bot, mi ott bújunk. Hát érdekes, hogy nem találkoztunk vele. Közben halljuk Gregorynek a zét. Ránk is világít. De nem vesz észre. Oké. Okay. Ott jön. Nem látsz. Jó, nézzük körbe, hogy mi van itt. Ne gyere velem szembe. Menjünk erre tovább. Sun and Moon. Ha itt lejjebb tudunk jönni épület részen belül, akkor mi a feladatunk? Fejlesszük az automatát. Térképünk nincs, úgyhogy az tippem nincs, hol van. Hát ilyen. Jó, dübörgünk. Teendék. Jó hangos. Mr. Hippo mágnes. It's a crappy Mr. Hippo fridge magnet? Lame.
Annyira sajnálja. Truly sorry, az. Oké. Csika ott van bent. Valamelyik ajtó kéne innen, ahova nem tudtunk bemenni. Vagy... Na. Itt van hang, igen, ahogy ott van Csika. Kukucs, bármi. Semmi. Családot keres téged, az. Vissza följövünk. Szerintem ezen a részen nem kell lopakodni ilyen helyen. Abban a pillanatban fogjuk kapni az arcunk vagy jumpscare-t. Jön a bot. Neki van egy range-je. Oké. Jó. Arra. Let's eat. Itt vannak ilyen különböző színű kosárlabdák, meg plüssök, meg egyebek. Hukkadjál meg! Nem mondom le. Nem látsz. Nem hallasz, nem beszélsz. Nem vettél észre. Ugye? A bot messzebbről spavnolt ránk. Oké. Nem tudja, hol vagyunk. Menjél le. Menjél előttünk és hagyjál békén, míg fönt mászkálunk. Most jön le. Remélem nem lát meg. Igen, akkor kiszel a kameraképből. Jó, lement. Hát én biztos, hogy nem tőled. Na nézd. De nem tudunk bemenni. Ide se. Azt nem mond, hogy ez a tudsz kell. Autopaszt. Nem. Most jön föl Csika. Ugyebár, hogyha látjuk az ikont, akkor elvileg ott hang van. Majd kiderül. Azt nem mondja meg a játék, hogy hol van a fejlesztő automata. Üzenet sincsen róla. A barátságos biztonsági őrünk segíthet. Jó, ők elmegy arra, akkor mi kijövünk és elmegyünk arra. Arra fele nincs semmi, igaz? Semmi. Ugyebár itt vett észre a robot, miközben papíron nem bújtunk el. Hiding spot itt szépen áll mellette. Egy kicsit arra.
Szerencsére azok nem hallanak. Ez itt mi? Ott egy ajándék. Rég nem mentettünk. Ezt is kinyitjuk. Glamcsika plusz. Oké. Így már jobb a világ. És most hova lyukkadunk le? Kukucs. Csak személyzet. Last and found elkövetett tárgyak osztálya. Kukucs. Lehet bemenni 4-es szint. Ide be lehet jönni. Vagyis inkább ki. Ha ide kellett, akkor jönnünk szerintem. Ne használj mágnest a gép közelébe. Ingyenes belépő egy használata. Ennyi, te belépök. Próbáld meg avval a szörnyű mágnessel. Meg kell meg a fejlesztő automatát. Oké, hatalmas küldetés. E a hipomágnes használatot rátettük. Te is hűlt tőle a rendszerre, visszakaptuk a üzét. Oh man, now it's some kind of daycare pass. Találkozunk az óvodába, bejárat a második emeleti ajtlátjáróban. Bejárom. Oké. Okay. Jó. Elbújunk. Akkor most... Oda. Alapfolyosó. Föl, akkor oda kell bemenni. Vagy a végébe pontosabban. Jó. És tudtuk jönni. Fussunk el vissza. Mert itt volt egy mentőpont. Hogy tudjunk menteni. Jó, szerintem itt már nem kell guggolnunk. Szépen hangosan eldübörgünk ebbe az irányba. És elmentjük a játékot. Igen. Na és hát innen fogjuk legközelebb folytatni. Hogy aranyos, most erre a helyre fogunk bemenni. Ez itt az óvoda, a daycare. Ki hogy fordítja. Én köszönöm szépen, hogy megnéztétek eddig. Találkozunk legközelebb. Addig is. Sziasztok!